Mutasd, mutasd, jöjj már sok jó vár.
ünnepségre minden készen áll. Egyik lábam itt, a másik ott. Jöjjünk itt, ura! Egy kis kópérsággal én is meglepem, mint Gulás. Mindenfelé azt csiripelik a madarak, arról suttognak a fák, hogy milyen gyönyörűséges karácsony felészíti az erdély tisztást. Mutassátok hát! Erre, felséges tündérkőnök! Te is mindjárt megláthatod! Itt van! Ez az! Ugye milyen pompázatos? Ugye milyen fenséges? Mármint, hogy ez a... hogy is hívják? Ez az... izé-bizé? Szent káposztazó-torza! Hát ez nem mi történt? Marha csont és csirkenyak! Ki merészelne tönkretenni, ami gyönyörű karácsony? Jaj, a hátam, jaj az orrom! Szent rózsaszínom, de hiszen a széliket! Sejtettem volna, hogy megint szélvez kisasszony kezem van a dologban. Mondd csak, édes lányom, te követted le ezt az otromat? Igen, rosszasságot, fajkosságot soká tudtam. Most már elég. Azonnal volt a rendet, amit elmutattél, és büntetésül kézzek a tündérkartával. Videli, menjünk hamar Mikulás elé. Látod, kedves szalmember, most már én is épp olyan pontszalat, és magányos vagyok ki. Miért is voltam ilyen támogatban? Most együtt ünnepelhetnék a többieket. Ide hallom vidám kacagások. Jaj, nekem most próbálom mindenkit. Fehér szakállú, kedves Mikulás, leszeretnék találkozni te velem. És hogy tud, hogy mit hoz majd, azért írom neked a levelem. Jól tudod te azt, kedves Mikulás, tudod, hogy mi az, amit szeretem. Sok én akkor meg tudok enni egy egész táblát, nem csak egy szeretet. Azt hoz nekem egy nagyságtal, és ne csak magyarod talmával. Jaj, nekem! Hát, te regapó, mi sem változott? Mert vagy olyan szomorú? Szomorú vagyok bizony, mert már 3 napja nem ettem, nem ittam. Nincs egy falat kenyerem sem. Ó, hát emiatt egy cseppet sem búsul. Van én nálam finom kekszi, meg piros alma, és cukorka, és ezt mind neked adom, fogad el, nagyon finom. Egyenest a tündérpalatával származik. Tényleg nekem adod? Csak nem tündér vagy, magad is? Az voltam, de sajnos anyáskám a tündérkirálynő elzavart otthonra, mert tönkötöttem ezt a szép karácsonyfát, amit Mikulásnak szántott meglepetésül. Csak ugyan? Jaj! Csak nincs valami bajod, fáj talán a lábad? Bizony, ne beszélj neki, kis itt a szánkom, majd hazafelé igyekeztem. Szarvasai szerte futottak, nekem pedig megsérült a lábam. Na hát, mutasd csak, a tündérfaltában megtanítottak egy-két gyógyító varázsigére is. Elcám-belcám, hérre, óra, tűnjen seb a varázsére. Na hát, már is sokkal jobban érzem magam. Te igazán remek kis tündér, és a szíved is arany volt. Tényleg így gondolod? De várj, nem mozdulj, még bekötözöm a lábam.
és megtaláltuk a testvéret. A szárnyak pedig háborúban túlszállnának. De hiszen itt van, kedves Miklások, nem történt valami bajot. Szénikát, csak nem követtél el megint valami rosszaságot? Éppen ellenkezőleg, megetetett és meggyógyított engem. Igazán hálás vagyok neki. Kérlek, kedves tündér királynő, bármit követett el ez a kis tündér palánta, bocsáss meg neki, mert aranyszíve van. Legyen, ahogy kívánod. Kezdődjön akkor ez ünnepség.